Beszélgető társam itt a 3-as határhegy tetején Takács Pál, immáron 2-szeres siklóernyős műrepülő világbajnok. Azért jöttünk ide a 3-as határhegy tetejére, mert ez az a pont, ahol Pali karrierje elkezdődött, erről majd később fogunk beszélni, viszont most beszéljünk a világkupa győzelmedről, ami azt gondolom, hogy a karrierednek egy fordulópontja. Tény, hogy igen, egyébként 10 éve tölti be az életemet a siklóernyőzés, 2001. októberében kezdtem el, és aztán 2005-től kezdve meg már tehát tényleg komolyabban, akár ilyen profi sportolóként elkezdtünk a Kézi Gabi barátommal versenyezni, és aztán az hát óriási siker volt 2007-ben, hogy sikerült egyéniben megszerezni a világkupa összesített győzelmet. Aztán ezt mindenképpen szerettem volna megismételni, de több dolog is állt az utamba. Először is 2008-ban egy bokasérülés, utána abból felépülve 2009-ben igazából másra fordult a figyelmem, a nevű kalandversenyben vettem részt, és egész jól 8. helyen végeztem. Ebben egyébként Salzburgból, tehát Ausztriából kell gyalog, illetve siklóernyővel közlekedve eljutni Monacóba, tehát egy ilyen 800 kilométeres távot légvonalba, amúgy az a gyakorlatban a versenyben ez kb. 1500 kilométert tesz ki. Ez jó kis kaland volt, és tavaly pedig nagy lendülettel vetettem be magam megint a versenyzésbe, sajnos néhány ponton múlott, hogy nem nyertem, hanem csak második lettem. De idén ez összejött, és hála Istennek nem csak pár ponttal, hanem azt is mondhat, nagy előnnyel nyertem meg az egyéni összesített világkupát, illetve Kézi Gabival is elsők lettünk szinkronban, páros kategóriában. Fontos volt neked az, hogy ne csak egyszer nyerd meg a világkupát? Mert ha ma kinyit az ember egy siklóernyős magazint, ha ma beírja az ember a Google-ba azt, hogy paragliding acro, az biztos, hogy az első 10 találat közül te 8-ban szerepelni fogsz. Tehát annyira beírtad magad ennek a sportnak a történetébe, hogy az elképesztő. A versenyzői karrier szempontjából én fontosnak éreztem, hogy legyen egy ismétlés, mert tehát egyszer lehet valakinek szerencséje úgymond, és ezt így megnyerheti, de ahhoz, hogy ezt megismételje a jövőben, azért ahhoz tényleg így konstans, egy nagyon nagy teljesítményt kell produkálni. És tudtam, hogy megvan ez a potenciál bennem, viszont azért annyira nem egyszerű, most így évek elteltével, tehát ugyanúgy, ahogy 2007-ben Gabi meg én voltunk az ilyen nagy newcomer fiatal srácok, akik teljes erőbedobással, lelkesedéssel próbálták a dobogóra felküzdeni. Rengeteg és jóval fiatalabb srác, franciák, osztrákok, svájciak, 17-18 évesek akár, és az egyetlen életcéljuk jelen pillanatban, hogy megszerezzék ezt a címet. És ezért feláldoznak mindent, ugyanúgy, hogy mi tettük 5-6 évvel ezelőtt. De megmondom őszintén, én már kicsit azért, tehát nem érzem magam annyira motiváltnak, hogy lépést tudjak ezzel tartani, ehhez tényleg nyáron 2-3 hónapot kéne Spanyolországban tölteni, ott tréningezni, télen kimenni valahova Dél-Amerikába, ott tréningezni, és 10 év után úgy érzem egy kicsit már arra pont, hogy szeretnék más dolgokkal is foglalkozni. A dolgok alatt egyébként szintén extrém sportokat értek. Egy kicsit
térjünk vissza a földre, mert ezért talán sokan vannak, akik nem kenik, vágják pontosan azt, hogy mi a, egyáltalán, hogy mi a siklóernyőzés, de hogy mi a siklóernyős műrepülés. A siklóernyőzés az ejtőernyőzésből alakult ki körülbelül 30 évvel ezelőtt, akkoriban néhány bátor úriember levetette magát az Alpok hegyeiről, ezekkel a amúgy nem túl jó teljesítményen sikló ejtőernyőkkel, épp hogy így le tudtak ereszkedni a völgybe, így indult el a sport, aztán ebből egy iparág és egy önálló sport fejlődött ki, az akrobatika pedig ez még annál is fiatalabb, körülbelül 10 éve indult el. 98-99-ben egy spanyol testvérpár, Raúl és Félix Rodriguez, igazából ők kezdték el nagyon komolyan felhozni a sportot, mert rengeteg új manővert fejlesztettek ki, megalapították a szinkron repülést. Azért jöttünk erre a helyre, amit egyébként Újlaknak hívnak, vagy Újlaki hegynek, mert minden magyar siklóernyős lényegében itt kezdi a pályafutását. Ez Palival is így történt. Beszélgessünk egy kicsit a helyről, meg arról, hogy hova lehet innen eljutni. Ez valóban így Budapestnek a legfrekventáltabban repült siklóernyős starthelye, ami nem azért van, mert ez a legjobb hely, hanem mert folyton ide fúj a szél. Valószínűleg egy pár száz órát eltöltöttem itt a levegőben az életemből, és rengeteget tanultam igazából, főleg azért is, mert nehéz itt, tehát nehezek így a repülési körülmények, kicsik a starthelyek, kicsi az emelőtér, sokan vannak, tehát azért így ügyesen kell repülni ahhoz, hogy fönnmaradjál hosszabb ideig, meg hogy ne a bokorba végez, mint ahogy én például a legelső visszaszálláskor itt abba a bokorba bele is ültem. Nem is tudom, az körülbelül 8-9 éve lehetett. Lehet azt mondani, hogy ha Magyarországon siklóernyőzni akar az ember, azt nagyon kell akarni jobban, mint mondjuk egy osztrák vagy francia srácnak? Hát nagyobb elhivatottságot igényel, mert nem arról szól, hogy kimegyünk hétvégén a hegyre, felvonózunk és lerepülünk a hegyről, tök mindegy, hogy milyen idő van. Ott tulajdonképpen hát nem kell bombaidőnek lenni ahhoz, hogy repülni tudjál, mert fölmész vagy kocsival, vagy felvonóval, és ott van az 1000 méteres szintkülönbség, amit le tudsz repülni, és abban hát tudsz gyakorolni, tudsz dolgokat tanulni. Itt pedig tényleg vadászni kell a repülést, tehát mindig vadászni kell a szelet, egyik helyről a másikra menni. Mi volt az áttörés? Tehát mi volt az, amikor hirtelen áttört ez a dolog, és igazán jó pilóták lettetek, vagy lettél? Azt mondanám, hogy 2006-ban értem el tényleg ezt a pontot, hogy úgy éreztem, hogy ebből komolyan lehet valami, de azt megelőző 2 évben kezdődött el ez a folyamat, azzal igazából az első lépcsőjeként, hogy külföldre mentünk. Tehát, hogy kimentünk, elkezdtünk kijárni a Gerlitsen nevű hegyre, az Oszjáhezénél, ahol most volt ez az utolsó idei világkupa verseny, és ott találkoztunk igazából életünkben először már akkor is profinak számító pilótákkal, és ott volt az első olyan lehetőségünk, hogy biztonságos körülmények között, víz fölött, felvonóval és pilótáktól tanulva haladhattunk lépésről lépésre, megtanultunk rengeteg trükköt, és aztán elhatároztuk, hogy 2005-ben elkezdünk versenyezni. Bennem volt így évek óta, hogy szeretnék a távrepülésről is valamilyen szinten komolyabban foglalkozni. Egy év állsz a természettel, tulajdonképpen ott vagy fönn a levegőbe, tök mindegy, hogy a síkság fölött vagy 4000 méteres hegycsúcsok mellett repülsz, de
a természet erejét használod ki, a nap, a szél erejét, hogy ott lehess, madarakkal együtt termikelsz, olyan tájakat látsz, olyan vidékeket repülsz be, és olyan panorámákat látsz, amit amúgy így lehetetlen lenne. Mindezt motor nélkül. Az imént lesétáltunk ide a Kecskehegyi kőfejtőnek a tetejéhez. Tettük ezt azért, mert Pali mostanában új területeket fedez fel, és ez a bázisugrás. Ez pedig egy hasonló szikla ahhoz, ahonnan ő az Alpokban leszokott ugrani. Én az előbb éppen szívinfarktust kaptam, amikor kiállt és nézett lefele. És az előbb azért nem ugranék le. Az előbb azt mondtad, hogy ez jó érzés, így kiállni és lenézni. A bázisugrás egyébként egy nagyon különleges élmény, ez tényleg semmihez össze nem hasonlítható. Egy szuper intenzív, viszont nagyon rövid tevékenység. Ehhez tartozik egy ilyen egész, egy hosszú szertartás igazából, ami azzal kezdődik, hogy behajtod az ejtőernyőt, felkészülsz az ugrásra, a felszerelésben, illetve így mentálisan. Fölmászol egy hegyre, akár így 2-3-4 órán keresztül gyalogolsz, hogy megérkezz a úgynevezett exitre, a leugrási pont. Mindeközben kint vagy a természetben, gyönyörű helyeken jársz, barátaiddal vagy, és aztán ott van a végén ez a 1 perces élmény, vagy hát akár 10 másodperces, attól függ. 3, 2, 1. Ami tényleg páratlan igazából. Ha most ide kiállunk, kinézünk, akkor mi az érzés? Tehát fel tudod nekem idézni azt, hogy amikor éppen arra készülsz, hogy leugrasz mondjuk a Monte Brento csúcsáról, és ott kínálsz így a szikla szélén, akkor mi jár a fejedben? Elsősorban természetesen fókuszálok az ugrásra, magára a feladatra. Most nemrég kezdtem el szárnyas ruhával is ugrani szikláról. Ez még egy viszonylag új terület számomra, ezért nagyon fókuszáltnak kell maradnom, hogy a leugrás után minél hamarabb elkezdjek repülni és elérjem a leszállót, ami egyébként egy ilyen komoly távolságra van, egy ilyen 1,5 kilométeres távolságot meg kell repülni. Az a tény, hogy azzal a mozdulattal, hogy te innen így kilépsz a semmibe, azzal végül is elkezd ketyegni így az életed órája. Tehát onnantól, hogy ott kilépsz, hogyha semmit nem csinálsz, akkor van 10 másodperc hátra az életedből. Ez egy kicsit így morbidát teszi, de ez az, ami azt az extra fűszerezést adja, ami ennyire különlegessé teszi ezt a sportot. Aztán persze tehát senki nem azért áll oda, hogy meghalljon, hanem azért, hogy ezt az élményt így kontrollált körülmények között átélhesse. Igazából inkább amikor leugrom, lerepülök, kinyitom a szállok, és amikor visszanézek, akkor van igazából az a döbbenet, hogy így a mindenit, tehát így 1 perccel ezelőtt még ott álltam fönn a hegy tetején, így 1000 méterrel magasabban, de is lerepültem. Én, a saját testemmel, az én kezem, testem, a lábam, az volt a szárnyam. Az én testemen keletkezik az a felhajtó erő, amivel felgyorsulok 150 km/h horizontális sebességre, és eltávolodok a hegytől. Beszéltünk a veszélyről az imént. Említetted, hogy azért ebben nagyon könnyen meg lehet halni. És azt tudom, hogy ezért egy olyan ember, mint te, elég sűrűn kerül, rázós helyzetekben. Volt baleseted, eltörted a lábad, volt olyan ügy, amikor pár karcolás. Szóval meghúztál egy olyan esetet, ami azért eléggé halálközeli volt. Mit gondolsz erről a kockázatvállalásról in general? Kockázatvállalás, illetve a kockázatkezelés az persze elég komoly része
az életemnek, illetve mindezeknek a tevékenységeknek. Ebbe hát bele kell tanulni, tehát ahhoz, hogy ez balesetek nélkül megúszza az ember, azért egy-két dolgot át kell élni, főleg azért is, hogy kicsit azért így pofon vágjon, hogy na most így majdnem történt valami, átgondolod, tehát máshogy állsz hozzá azok után, miután történik valami veled, vagy a barátaiddal. Az elmúlt 10 évben szerintem tanultam annyit a kockázatvállalásról, meg saját magamról elsősorban, hogy meg tudom ítélni, hogy mi az, ami az én határaimon belül van, és mikor van az a pont, amikor egy olyan zónába lépek, ahol történhet valami. Én szerintem ilyen stressz helyzetben nyújtom a legjobb teljesítményt. Tehát egy versenyhelyzetben repülök a legjobban, vagy egy olyan helyzetben fogok a legjobban teljesíteni, amikor tudom, hogy most nem lehet hibázni. Eljöttünk Gazdagrétre, Pali szüleinek a lakásába. Ez az a hely, ahol Pali évente olyan 3-4 napot, esetleg egy hetet tartózkodik, viszont itt vannak fölhalmozva ezek a kupák. Elmesélnéd azt, hogy hol laksz most? Ez jó kérdés. Papíron Svájcban lakom, Wiesenben a Wallenseenél, de gyakorlatilag 1 éve már nincsen ott lakásom. Úgyhogy úton voltam, folyamatosan kb. Minden héten máshol laktam. Ez most a télen változni fog, most egy kicsit megállapodom Zermattba, szintén Svájcba, Matterhorn lábánál, csodálatos hegyi környezetben. A szüleidet hogy sikerült hozzászoktatni ehhez? Lépésről lépésre. Ez az egész még igazából talán a gördeszkázással, görkorcsolyázással kezdődött. Ugye az se azért egy veszélytelen sport, de hát ott legrosszabb esetben egy-két törött csont vagy horzsolás gyűjt be az ember. Aztán 4 évet nagyon komolyan barlangáztam. Ott már elkezdődött ez az irányvonal, tehát a természetben való időtöltés, extrém sport, hegymászás, sziklamászás. És aztán jött a siklóernyőzés, ami azért ahhoz képest egy ilyen lépcső volt a rizikó terén. Most már például anyukám képes kijönni egy versenyre, és élvezi, amit lát, és nem az van, hogy halálra izgulja magát, hogy mi lesz. Amikor elkezdtük ezt a beszélgetést ott a 3-as határhegy tetején, akkor én mondtam azt, hogy ez a világkupa győzelem, ez a karrierednek egy ilyen sorsfordító pillanata. Beszéltünk arról, hogy már nem biztos, hogy a versenyzésre fogsz koncentrálni, de azért vannak itt dolgok, amikkel úgy szintén beleírtad magad ennek a sportágnak a történetébe, mégpedig az új manőverek. Mit tudunk erről? Ki csinált utoljára új manővert az akró műfajban? A legutolsó igazán új manőver az az Infinity Tumbling, 2004-5 körül fejlesztette ki a Raúl Rodriguez. És ez egy nagyon radikális manőver, ahol a pilóta az ernyő közepe fölött lendül át, és azért Infinity, az magyarul végtelent jelent, mert tulajdonképpen csak a magasság szab határt annak, hogy ezt hányszor hajtod végre, tehát akár a világrekord az azt hiszem 280 átfordulás 5000 méterről. Aztán sokáig eléggé, tehát akkor egy kicsit így állóvízbe került az akró, nem nagyon jött elő senki semmivel. 2007-ig, akkor én Spanyolországban tréningezés közben véletlenül fedeztem fel egy új manőver kombinációt, ami az úgynevezett Misty to Heli
nevet kapta, mert a Misty Flip és a helikopter manővereket köti össze, és ezt be is mutattam a versenyeken a zsűriknek, hogy új manőver, hivatalos manőver legyen belőle, hogy felvegyék a versenyekre. Aztán ez 1-2 évvel később meg is történt, viszont én éreztem, hogy ebben sokkal több potenciál van ebben a manőverben, hogy ezt még lehetne fokozni. Múlt években ezen elég sokat dolgoztam, hogy a végletekig tehát kihozzam belőle a maximumot, ami szerintem lehetőség volt, és ebből végül is született a corkscrew, vagyis hát a dugóhúzó nevű manőver, vagy röviden csak cork, ami jelenleg azt is mondhatnám, hogy talán az egyik legnehezebb, ha nem a legnehezebb manőver kombináció. Itt az ember így nagyon nagy energiával érkezik egy spirálból, és fellendül a kupola fölé, és már eközben az ernyő elkezdi ezt a helikopteres rotáló mozgást, és ahogy az ember visszalendül a kupola alá, azonnal folytatódik helikopterben a pördület. Két egymástól nagyon távol álló mozgássort kapcsol össze. Az S-szféra ez a legutolsó nagy találmány, ami szorosan kapcsolódik az Infinityhez egyébként. Az S-szféra, ami egy gömböt jelent, az tényleg egy ilyen gömb alakot ír le a manőver, egy horizontális tengely pörgéssel indul, ami föl emelkedik vertikálisba, az az Infinity, és aztán abból leereszkedik a másik oldalra egy ugyanolyan horizontális pörgésbe, és ezzel végül is bezárult egy olyan kör, amiről már nagyon régóta, tulajdonképpen az Infinity létrejötte óta már így álmodoztak róla a pilóták. Ez nekem 2 év tesztelgetésbe került, hogy eljussak odáig, végül tavaly októberben sikerült Törökországban először végrehajtani, sikeresen végrehajtani az S-szférát. Ezekkel a műrepülő ernyőkkel, amikkel repültek, amik versenygépek, ezeket a manővereket megcsinálni végül is nagy ügy, de azért nem olyan vészes. Hogy jött az, hogy tandemmel műrepülni? Szó volt róla, de igazából senki nem gondolta ezt így komolyan, vagy gondolt bele, vagy tett lépéseket ez iránt, kivéve minket, a Gáborral. Ez is egyébként ennek köszönhető, hogy kijött ez a modell, amivel most már 2 éve repülünk Gáborral, és ez volt az az ernyő, amire azt mondtuk, hogy ez az, hogy ezzel bevállalnánk. A műsor támogatója az Aqua magazin és a Portpol.